Hogy érezted magad a születésnapon? Jó. Mi volt a kedvenc játékod? Amikor megkerestük a jeleket, hogy hol van milyen jel. Ja, igen. És hol érezted magadat a legjobban? A szünnapon? Igen. A legjobban hát akkor, amikor avval az óriási játékkal játszottunk. Igen, és a vízibombázás tetszett? Nagyon jó volt. Ráfröccsent a ruhádra? Igen. Köszi.